nem szerettem, ha parancsolnak nekem. Ezért inkább magamnak olyan világot teremtettem, ahol a saját törvényeim élnek, ezek szerint élek. Próbáltak meg buktatni, ugri-bugri férgek. Nem kívánok rosszat, csak nézzétek végig, hogy menetelek felfele, egyedül az égig. Nincs olyan, hogy muszáj, ha akarom csinálom, ha nem, akkor nem. Ez a saját világom. Engem csicskának nem néznek, főnöknek hívnak, vagy egy sima zenésznek, ha meló kellett adtam, hogy legyen egy kis suska, és nem is voltam szigorú, szóval kusfa. Sziasztok, köszöntök mindenkit először is. Első klip az tavaly nyáron jött ki, úgy értem, hogy akartam, ez igazából ez ilyen image, klip image-ra, és igazából nem egy nagy megfejtés, ezt a West Coast életérdést próbáltam volna ebbe belehozni. Mindig úgy éltem, ahogy akartam, bár lehet egy-két dolgot elmarszok, de az életemben mindig én voltam a góré, hogy legyen mit te szórni, csak azért kellett lóvé. Nem mondom, hogy nem tiportam még én el senkit, és engem is próbálnak méregetni a senkik, de fogás nincsen rajtam, minden lepereg, te nyüglődj a szarodon, én rappelek. Azért vagyok hatalmas a kicsik szemében, mert elértem valamit, nem ültem a szeméten. Nem lettem csillag, nem lettem VV, és nem is engem szar ki minden nap a tévé. Másik klip az pedig a Titok címmel készült el, azt december végén jött ki, az már inkább ilyen elgondolkodható, kicsit ilyen mélyebb történet, ami kijött. Hogy mi a titkom, ezt megőrzöm örökre, magamban gondolok az álmodozó kölyökre, aki csak álmodozik, mi lesz belőle, de jó lenne, ha már felnő. Mind a kettő videóklip a Prédikátor nagy lemezen lesz majd rajta, arról lehet ma meghallani, ami remélem idén ki fog jönni. Ennyi a mi videóklip, meg illetve jöttek még ki single trackek, közreműködések, hogy eléggé sűrű éven volt. Erre megy az utam, én nem tudhatom, vagy megnyerem, vagy el is bukhatom. Ez a vándor az utat kutatja, láttam már párszor, magam lett a kutamban, mert nem jött össze minden, amit akartam. De minden összejött, amiért igazán kapartam. Kigondoltam és megálmodtam, a gondolataimban én már ott voltam. Egy gyönyörű nő mellett, vagy a tévébe, vagy a színpadon repeltem a közönség képébe. Láttam magam előtt a sok barátot, de lett köztük olyan, aki berántott. Láttam, hogy a zenémet megeszik, és láttam, hogy a gondolatom létezik. Mert amit a kis Márki maga előtt látott, azt Márki papa éli, mint valóságot. Tavaly havi szintre azért jöttem ki videóklipek, vagy feldalokkal. Nem mondanám, hogy egy olyan közepeset mondanék, tehát azt sem mondanám, hogy sűrűn adok ki dalokat, azt sem mondanám, hogy ritkán, ilyen havonta egyszer, ha közreműködések jönnek, attól függ, hogy jön ki, illetve időm részét így a lemezemnek a készítésével voltam vele elfoglalva, illetve arra összpontosítottam inkább. Amik kijöttek tavaly dalok, azok teljesen különálló dalok, tehát azok nem is a lemezen lesznek rajta, hanem az egy külön pakkot fogom majd feltenni. Egyszerűnek születtem, egyszerűnek neveltek, még ha nem is olyan lettem, mint ami ennek szerettek volna. De megmaradok ennek, egy farkas vagyok, akit a falkája nem enged. Csibésznek számítok én a jó fiú között, de jó fiú vagyok én a csibészek között. Nem születtem gazdagnak, nem születtem szegénynek, csak egy átlagos borsodi legénynek. Nem voltam jeles, nem voltam kitűnő, csak a rappen miatt lehetek az átlag közül kitűnő. Ez ad erőt nekem, ezzel adok erőt neked, hogy a dalaimat évek múltán is majd elővegyed. A gangsta rappek nyomon pedig nem is voltam börtönben, de minden apró pénzem a zenémre költöttem. Ezért papa eredeti, mint az Ármáni, de csak egy parasz gyerek vagyok, kinek vannak álmai. A maga módján ezt maradok és nem változok, de majd a végén büszkén távozok. Új lemez, Prédikátor címmel fog napvilágot látni, már tavaly ki akartam adni, csak látfontoltan próbálom ezt megcsinálni, ez a igazi West Coast hangzást próbálom hozni. 70-80%-ban készen vagyok gyakorlatilag, egy-kettő közreműködőről várok még, mert színes lemezt akarok mindenféleképpen. A West Coast életérzés, tehát zeneileg egy ilyen egyséma lesz, de viszont több zenéproducerrel dolgozok, direkt, hogy színesebb legyen, témákban is színes lesz minden. Idén remélem tavasszal, nyár elején megpróbálom kiadni, legalábbis remélem sikerülni fog. Márki még mindig itt, nem mindig fog a teruza, a magam fajbát soha sem fogja meg a cenzúra. Rájöttem már mindegy az, mit te is hogy mondod, mert sügetném a vakok vagytok, ti kis disznek droidok. Én meg csak ordítok az égbe felbőlsz a West Coast motherfucker, a falakon klasztek. Fingotok nincs arról, miről szól a vaker, hát ezért lett a mixtape a fater. A lemezemnek a címe, hogy a Prédikátor, ezáltal kicsikét ilyen komolyabb témákat próbálok majd megboncolgatni. Kicsikét lesznek ilyen politikai jellegű dolgok, de csak ilyen, annyira nem megyek az életekbe a dolgokba bele.
inkább ilyen komolyabb lemez lesz. Nem ez a befordulós, depressziós underground vonal lesz, nem arra kell gondolni. Inkább ilyen élettapasztaltabb dolgok, tehát azért már én is öregszek, nem leszek fiatalabb, próbálok ilyen tanító jellegű dolgokat csinálni, de a lemezemnek így a fő vonala inkább ez az a mélyebb hatású lesz. Így akartam a zenét, ez meg lett. Akartam a színpadot, ez meg lett. Akartam, hogy szeressen, ez is meg lett. És ehhez csak őszinte zene kell. Mindig úgy éltem, ahogy akartam. Bár lehet egy-két dolgot elmasszabb, de tisztázunk valamit. Én vagyok a főnök, én vagyok a főnök. A lemez majd tavasszal jön, ahol akarok egy videóklipet a megjelenéssel, az egy full West Coast ilyen. Sokan így elsőre egy ilyen nőgyűlölő dalnak fogják majd szerintem gondolni, de nem az lesz, tehát kicsit lazább lesz, de mindenféleképpen igazából sajnos az a tendencia, azt vettük mostanában észre, több előadóval beszéltem, hogy azok a dalok, amiben káromkodás van, csajok vannak videóklipekben, tehát ami tényleg ilyen keményebb, úgymond, azok jobban pörögnek, mint az ilyen mélyebb, tartalmasabb dalok. Minden agyban eldől, de akkor hogy történik olyan, ami megtör? Mert nem bízol magadban, a lelked az gyáva. Az életben menni kell, vigyázz van állva. Ne törődj bele már semmibe. Közhely, de mindennek van miértje. Ha nem jött össze, akkor keresd meg az okát. És ne hagyd ki legközelebb a lépcső azon fokát. Az idő vasfogát nem tudjuk megkerülni, de amíg itt vagyunk, élünk, nem szabad elmerülni. Sohasem késő, csak ne legyen a soha. Egyik mondatban se benne, mert az élet mostoha. Amikor videóklipet csinálok, ez nálam mindig koncepció, tehát általában el szoktam dönteni, hogy azt a dalt én most annyira publikus, tehát tévékompatibilisre akarom, vagy csak a YouTube-ra, illetve netes izére. Igazából ha olyan dalt is csinálunk, ami a legutóbbi dalon például az ilyen volt, a Titok címmel, de abban semmi káromkodás, semmi, de mégsem pörög annyira, mint amennyire gondoltam volna. Tehát amikor egy ilyen keményebb dalt hozok ki, az mindig jobban pörög.